Hunyadi. Szövetségesei és ellenségei. Ulászló király és János vajda kétségtelenül nehéz helyzet előtt állt 1444 nyarán. Murád szultán apósán Brankovics György szerb despotán keresztül igyekezett kieszközölni a békét, 10 évi fegyvernyugvást, 100 000 arany hadisarcot és Szerbia kiürítését ígérte. Utóbbi azzal kecsegtetett, hogy hazánktól ismét eltávolodik az Oszmán Birodalom. Eközben a pápa követe, Cesarini bíboros újabb hadjáratra buzdított, a törökök Európából való kiűzésére, pápai, velencei, genovai, burgundiai és bizánci segítséget megígérve. Ráadásul azt is tudta mindenki, hogy Murádot éppen lekötik kis-ázsiai háborúi. A török Európából való kiszorításával Magyarország is végleg megszabadult volna a török fenyegetéstől. A korábbi győzelmek és az ígért európai segítséggel mindez nem is tűnt hihetetlennek. Hunyadinak egyéni szempontból szintén csábító volt mindkét ajánlat. Béke esetén megkapta volna Brankovics összes magyarországi birtokát, sikeres hadjárat esetén pedig megkoronázták volna a felszabadított Bulgária királyának. A drámai helyzet drámai végkifejletet eredményezett. Cesarini bíboros, aki a legjobban erőltette a hadjáratot, Szegeden előre feloldozta Ulászlót és Hunyadit a töröknek tett esküjük alól. Ezután megkötötték a békét a törökkel, a despota visszakapta szerbiai várait, Hunyadi pedig Brankovics birtokait, Debrecent, Böszörményt, Szatmárnémetit, Nagybányát, Munkácsot és Beregszászt. Röviddel ezután a keresztes had mégis megindult a pogány ellen. Bár Brankovics és szerbjei nem csatlakoztak, és Ulászló király lengyeljei közül igen keveset tudott magával vinni, ugyanakkor Vlad Drakul vajda havasalföldi olácsapatai velük tartottak. Velence és Genova pápai támogatással azt ígérte, hogy a Dardanelláknál megakadályozzák az ázsiai török csapatok átkelését az európaiakhoz, ami komoly segítséget jelentett volna Hunyadiéknak. Csak hogy ebből semmi sem valósult meg. Az itáliai hajók egyrészt késlekedtek Velence és Róma kicsinyes anyagi vitái miatt, másrészt Genova elárulta a kereszteseket, busás fizetségért átszállította Ázsiából Európába a török hadakat. A bulgáriai Várnához érve egészen más fogadta a kereszteseket, mint amire számítottak. Legalább kétszeres túlerővel kellett megküzdeniük magukra hagyatva. A bizánci had természetesen ilyen körülmények között már nem volt olyan lelkes, és a város falai között maradt. A túlerő ellenére Hunyadi zsenialitásának köszönhetően kiegyenlített küzdelem folyt. Ám Ulászló király váratlanul a szultáni főerőknek tartott. Nem sokkal később a törökök lándzsára tűzték a 20 esztendős király fejét. A sereg összeomlott és vereséget szenvedett. Ulászló mellett a csatatéren lelte halálát Cesarini bíboros és 11 000 keresztes vitéz. Ám a törököt ennél is súlyosabb veszteségek érték. Visszavonulás közben Hunyadit foglyul ejtette a szövetséges Olá vajda, és csak a magyar nádor fenyegetésére engedték szabadon. A hadvezér nem felejtette el a börtönt, később bosszút állt az áruló Olá vajdán.